Sziasztok, ez egy videó, ez egy meselemszerű videó lesz, a Spainval, amiben benne van Veteranix. Sziasztok! Hova mész? És ebbe úgy terveztük, hogy mind a ketten vesszük. Ja. Láttátok ezt a lagot? Nem, Te is veszed most már? ez mi volt? Ott van a gyerek. Bocsánat, hogyha béna vagyok belőle. Ott volt a gyerek! Én is most vagyok. Laggolok megint. Pedig nem laggoltam. De ez hogy? Egy életem van. Nem áll. Ahhoz gratulálni tudok. Én már csak ilyen béna vagyok. Hát én is. Mert nézzek, hogy laggolok azért. Ja, azon nem látod. De majd a videóban visszanézem. A tetőre. A túra. Na igen, küldjetek mapokat. Már... Nem tudom, hogy miért, de... Hát ilyen, amit ki lehet vinni. Igen. Olyanokat Ja. küldjetek, és mi majd a linkben megtaláljátok a mappot. Én meg szépen kiastam. Én is. Most nem, mi nyertünk, hallod? Jó, nyertünk, akkor menjünk a kövibe. Piros. Gyere, Még vegyek. ők heten voltak mi. Bementél? Aha. Hát, lépj be. Újra. Én ezredes vagyok. Ő meg őrzvezető, ha jól tudom. Ja, Mester. én ezredes. Ja. Na. Nekünk már szinte van jogunk mindenhez. Ja. Nekem van. Veszek egy mesterlövészt. Ó, lehet venni. Nekem igen. Én ezredes vagyok most már. Én gránátot vettem. Az is jó. Tojásgránátot? Mi? Tojásgránátot? Ja, tojásgránát. Azt hiszem ledobbantottam azt a gyereket. Igen. Ja, ledobbantottam egyet. De már megint befagytam, és tudod, hogy csak ugrálva lehet. Nem tudom eltalálni ezt a izét, és megöltek. Ez te vagy? Hol Ja, vagy? előttem. Én éppen téged kereslek, hallod? Én itt vagyok. Ó, hallottam. Hallom a... Ez snow golem. Hógólem. Ez a hógólemed? Ja, te nem vagy. Kilőttem! Kettő egyszerre. Írd ki! Ah! Írd ki ágyú! Ott van a gyerek. Meghal. Leraktam egy ágyút. Jó. A spavnyúkra. Spavnra. Aha, nekik. Az övéikre. Ajaj. Itt vannak a kékek, de. De hol vagy? Leestem, helpej! Hát ez jó. Megyek. Most Nem. nem, Már nem kell. most nem akarok tarzanoskodni. Én Tarzan vagyok. Hú, rabá! Akkor mész te is. Aha. Akkor téged látok itt ugrálni. Én meghaltam. Ó, akkor mégse. Mert mindig ugrálsz. Én lent ugrálok a földön. Ugrálok. Hoppá, ez fight volna. Mennek a kékek! Az te vagy? Az te vagy? Megy egy kék. Hol? De kik a kék? Nem fog. Lelőttem, de meghaltam. Jó, nyertünk. Várj. Azt, mert mindig ölmester vagyok. Gyere, kékbe vagy. Aha. Most nem tudom. Bevok per PB dank. 40 pont. Még 40 pont kell a kövidankhoz. Grat. Mondhatjuk úgy, hogy mi prok vagyunk. Nem állj te doktisz. Helyköz. Ennyien vagyunk csak. Nyugi már, hallod. Ágyúval semmit nem csinálnak.
És félek tőle. De akkor most a pidosak ellen vagyunk. Én általában ezen a pályán azt csinálom, hogy ide. Ott egy pidos! Amúgy Nyugi már nem baj, hogyha Nem megölnek. Nyugi, nem baj, hogyha megölnek. De baj! Hát nem, mert a ágyú majd vissza fogja adni. De nekem nincs jogom még hozzá. De Még nekem egy igen. gyereket se. Ez mi volt? Nem tudom, de Egy valahol. pidos, egy pidos! Kilőttem. Ott volt egy pidos. Ott volt egy pidos, de én azt kilőttem. Help! Hol vagy? 2v1-ben Pidosok. Aztra! De Jaj. ez mi volt már hallott? Hátból támadott. Lőjed ágyum! Nem áll! Lőjed! Egy élet. Ott van, mögötted vagyok. Csá, ott az ágyum. Nem áll! Egy élet. Az ágyum kiszínálta, nem? Nem. Ah, de. Áldozatul esett az ágyumnak. Na. Ja, és igen, kommentbe írjátok le, hogy Frepszel hogy lehet fölvenni videót. Frepszel nem lehet. Itt Mesteremcén. Ja, akkor nekem azért nem sikerült. A Mesteremcén le van tiltva a Freps. Nyír már ki, így. Hagyják kék. Ennyi. Hajdá hupikék. Ja, hogy te most kiestél, ugye? Nem. Még van életem. Egy darab. Veszek Öt. még egy ágyút. Eddig 10 pontot szereztem, meccs alatt. Próbálok Ott meg. van egy ágyú. Hey. Aztra mégse ágyú volt. Hol vagy? Ja, hagytam ki. Én itt bujkálok. Pidosaknál. Na, Pidosak felén bujkálok. Ha mennek a pidosok, én lelövöm őket. na. Ajaj. Itt félek, hogy jönnek a pidosok. És shiftelek. Az hogy? Ja, pörgem túl. Bocsánat, hogyha túl unalmas lesz ez a rész. Tehát többi nem lesz az. Nem áll, De meghaltam. mindig Én pont meghaltam. Per BB rank. BB. 29 pont kell még. Nekem meg 9883. Ó, vesztettem. Vesztettünk, ja. Menjünk pidosba. Jó, után vagyunk. Jaj. Inventory törlése. Ezen területen nem lehetséges. Na. A Skype nevünket lent a leírásban megtalálják. Ajándék! Kitől? Megtaláljátok a Skype nevünket, és hogyha akartok, jelöljetek be. Nem áll! Ott volt a gyerek, jön erre! Full pro a gyerek. Nyugi már, Jön erre. nyugi. Lelőttem. Látom. Ez te vagy? Ja. Valaki lelőtt. Na, jó van. Lelőttem. Azt is lelőttem. Miért ki, ágyúkám? Ez durva volt. De szól van. Szokott. Na, itt is vagyunk. De nálam még megy. Nálam is. Nem, akikbe. Pidosba. Ja, igen, azt akartam. Vagy gyere már gyorsan. Jó. Ja, abba vagyunk. Igen, azt akartam, hogy ha tetszett ez a videó, lájkoljátok, és a következő részben találkozunk. Sziasztok!